We have to move towards that unspeakable need afelé a kimondhatatlan szükséglet felé kell mozognunk, which is beyond any our possible dream. amely bármiféle lehetséges álmunk fölött van, that goes beyond every human imagination. amely minden emberi képzelet fölött áll, and it concretizing to the mystical vision. és a misztikus látásban konkretizálódik. We have to realize in this life the complete union Meg kell valósítanunk ebben az életben a teljes egységet, with the spring of divine light that sprinkles in the region of peace. Az élet forrásával, amely a béke régiójában fakad.
So this is the purpose of a spiritual quest and of a spiritual practice. Tehát ez a küldetése egy spirituális útnak, spirituális gyakorlásnak. First of all, we have to feel this deep need of finding something higher in life. Először is éreznünk kell ezt a mély szükségletet, hogy valami magasabbat találjunk az életben. We must feel missing something in our life, otherwise we never seek for anything. Azt kell érezzük, hogy valami hiányzik az életünkből, máskülönben nem kezdünk el soha keresni. And we must be missing something which is not material, which doesn't come from the outer world. It has to be something that's deep within us. És valami olyan kell, hogy hiányozzon, ami nem anyagi, ami nem kívülről jön, hanem valami, ami mélyen bennünk van. I need that you can't clearly define, but it's something that is there and keeps calling for attention. Valami olyan szükséglet, ami ott van, és egyfolytában súg, szólít. So if this is there, then a spiritual quest begins. Hogyha ez ott van, akkor megkezdődik a spirituális küldetés, keresés. We go looking for truth here and there, trying to find something. Elmegyünk, keressük az igazságot itt és ott, próbálunk találni valamit. And it is said that those who seek eventually find. És azt mondják, hogy aki keres, végül talál. To those who knock, it will be open unto them. Azok, akik kopogtatnak, azoknak megnyílik az ajtó. So if we sincerely look for truth, then truth will come towards us. We find ways to help us. Hogyha őszintén keressük az igazságot, akkor az igazság szembe fog velünk jönni, meg fogja találni a módját, hogy megtaláljon bennünket. And if we find a wise and real master, then he will tell that this truth is nowhere else but within us. És hogyha találunk egy bölcsmestert, akkor az meg fogja nekünk mondani, hogy ez az igazság sehol másút nincsen, hanem mélyen mi bennünk. And in order to realize it, we have to invert our attention from outside inside. És annak érdekében, hogy ezt megvalósítsuk, kívülről befelé kell fordítanunk a figyelmünket. So that's what meditation is all about, is withdrawing from outside and going within. Ez az egész, amiről a meditáció szól. Visszavonulni kívülről és befelé haladni. But going within where? De befelé menni hová? In this body there is a gate by which we may assess, we may enter into the beyond. Ebben a testben van egy kapu, amelyen keresztül bejuthatunk, átléphetünk a túlvilágiba. In the yoga is called the sixth chakra or the ajna chakra. It is called also the third eye, the mystical eye. A jogában ezt a hatodik csakrának vagy ajna csakrának nevezik, de hívják a harmadik szemnek, misztikus szemnek is. So this is the door by which we may access to the inner world. Tehát ez a kapu az, amelyen keresztül belépést nyerhetünk a belső világba. For doing so, we have to withdraw our attention from all outside and direct it to this spot in the middle of our forehead. És hogy ezt tegyük, vissza kell vonnunk a figyelmünket mind a külvilágból, erre az egyetlen pontra irányítani, és ide összpontosítani. And with our attention, we have to keep looking steadily, minutely, penetratingly in the middle of what we see there. És ezzel a tekintetünkkel egyfajtában áthatósan kell figyelnünk mindennek a közepében, amit magunk előtt látunk.
And if you're able to keep the attention so well focused, then the inner vision opens, or the third eye opens, and the darkness goes and the light comes. És hogyha megfelelően összpontosítva tudjuk tartani a figyelmünket, akkor megnyílik ez a belső látás, távozik a sötétség, és el fog jönni a fény. So let's try it. Let's keep steadily in the center, and to help ourselves further, we try to repeat a mantra. A mantra is some divine words which are charged up with divine energy that help us to control the mind. Így hát kitartóan tekintsünk a középpontba, és ezen túl még ismételjük a mantrát, hogy segítsünk magunknak. A mantra az isteni erővel átitatott szavakat jelent. Ezek magukban hordozzák ezt az isteni erőt, és segítenek uralni a tudatunkat. Man means mind, and try is something by which we control the mind, we protect the mind. A man tudatot jelent, a tra pedig valami olyat, ami által uralni tudjuk, tehát ez a tudatnak az uralása. So we keep looking steadily, minutely in the center, we go on repeating the mantra. Tehát álhatatosan, kitartóan a középpontba tekintünk, és ismételjük a mantrát. In this way, the mind will stop wandering, the attention will become well focused, and the inner vision will open. Így módon a tudat abba hagyja a vándorlást, lenyugszik, és a belső látás megnyílik. And when the inner vision opens, then we might be flooded by waves of light of different colors. És amikor a belső látás megnyílik, elárasztva érezhetjük magunkat különböző színű fényhullámok által. It may be a tiny bit, or it may be a lot. It may be a powerful wave of light. Ez lehet egy kevéske, vagy lehet nagyon hatalmas, erőteljes is, valami hatalmas fényhullám is. It depends on us. It depends on how ready we are for this. Ez egyedül rajtunk múlik, azon, hogy mennyire vagyunk készen mindenre. This is not a matter of believing into a religion or believing into anything. It's a matter of experiencing something. Ez nem annak a kérdése, hogy hiszünk-e egy vallásban, vagy hiszünk-e valamiben. Ez annak a kérdése, hogy valamit megtapasztalunk. So we must be ready for it. Így hát készen kell erre állnunk. But we try, and maybe God, or this Supreme Being, will shower His grace on us and will bless us. De meg kell próbálnunk, és talán ez a legfőbb lény megáld bennünket, és ránk záporozza kegyelmét, áldását. So let's go on meditating like this so that He may bless us. Így hát meditáljunk így módon, és talán megáld bennünket.